Ebben a videóban arról lesz szó, hogy ki a célközönséged. Éppen Nógrád Bercelen vagyok a Berceli kastélyban, Weiser Istvánnak a mastermindján, és megfogalmazódott bennem ez a gondolat, amit nagyon szeretnék veletek megosztani. Mi az az 5 kérdés, amit fel kell tenned magadnak a célközönségeddel kapcsolatban? Kisvállalkozói szempontból egy csomó specifikálása, szegmentálása, jellemzése a célközönségnek teljesen haszontalan. Mert ennek az a célja, hogy ez alapján, az információ alapján döntéseket tudjunk hozni. Éppen ezért összegyűjtöttem 5 olyan kérdést, ami válaszút elé állít bennünket stratégiai kérdésekben, és a célközönséget jellemzi. Az első kérdés, amit tegyünk fel magunknak a célközönségünkkel kapcsolatban, hogy tegezzük vagy magázzuk a célközönséget. Látjuk tehát, hogy nem a korosztályt kell meghatározni, hanem azt, hogy hogyan kommunikálok hozzájuk, hogyan kommunikálunk velük, mert hiába fogalmazom meg azt, hogy 30-40 év közötti a korosztály, vagy 40 és 50 év közötti, hogyha nem tartozik a két kategóriához különböző cselekvési terv. Ha ugyanazt csinál mind a két esetben, akkor igazából ők valójában egy célközönségbe tartoznak. A második kérdés, amit mindenképpen fel kell tenni, hogy a célszemélyem, a célközönségem ért a számítógépekhez, vagy nem ért a számítógépekhez, illetve, ha nem tudok erre válaszolni, akkor úgy fogom kezelni a célközönségemet, mintha értene a számítógépekhez, vagy mintha nem értene a számítógépekhez. Az utóbbit javaslom általában, hogy gyerekeknek vagy időseknek a szintjén kezeljük a célközönséget, és nagyon egyszerű oldalakat építsük. A másik stratégia akkor érdekes, hogyha kifejezetten számítógép használók célközönségét akarjuk megcélozni. A harmadik kérdés, amit mindenképpen fel kell tennünk magunknak, hogy a vásárlóink, amikor kapcsolatba kerülnek velünk, akkor tudják, hogy mit fognak venni, vagy nem tudják, hogy mit fognak venni, mert mi kitaláltunk valami újat, bevezetünk éppen egy új terméket, amiről még nincsen tudomása a vevőnek. Ez a kettő megint válaszút elé állít bennünket, abból a szempontból, hogy nyilván vannak olyan vásárlók, akik tudják, vannak, akik nem tudják, de kiknek fogunk kommunikálni? Azoknak fogunk kommunikálni, akik már pontosan tudják, hogy mit szeretnének vásárolni, mert akkor sokkal inkább a vásárlás hogyanjáról kell beszélni, vagy nem tudják, hogy mit fognak vásárolni, van elképzelésük arról, hogy mit fognak vásárolni. Ebben az esetben pedig egy transformáció, egy átvezetés kell, hogy legyen a kommunikációs stratégián központjában. A negyedik kérdés, ami nagyon fontos, az arról szól, hogy a célszemély, a célközönség magának vásárol, vagy nem magának vásárol. Esetleg ajándékba, eszközt, más számára dolgot, gyereknek, házastársnak, családnak dolgokat, ugyanis teljesen más a döntési pszichológia az egyik, illetve a másik esetben. Hogyha magunknak vásárolunk, akkor beleszeretünk valamibe, hogyha viszont másnak vásárolunk, akkor sokkal inkább racionalizálnunk kell a folyamatokat. Az egyik esetben vizuális, a másik esetben pedig inkább kommunikációs eszközöket kell bevetni a kialakítás során. Az 5. pont, ami alapján meg tudjuk határozni a célközönségünket, vagy amit érdemes feltennünk magunknak, az arról szól, nem is kérdés, nem is paraméter, inkább egy egyszerű technika, amit tudunk használni a célközönség meghatározására, ez pedig a következő. Hogyha te vállalkozó vagy, akkor te tudod, hogy ki a célközönséged. Csak nem tudod elmondani. Éppen ezért a technika arról szól, hogy kezdj el megfogalmazni olyan mondatokat, amik arról szólnak, hogy mindenki a célközönségem, aki, és fejezd be a mondatot. Ugyanis be vagyunk szűkülve, és nem értjük pontosan azt, hogy miben is vagyunk benne, és nem tudunk sokszor távol lépni és kívülről ránézni a saját vállalkozásunkra és a saját üzletünkre, és sokszor azt gondoljuk, hogy az a világ, amiben benne vagyunk, az mindenkire vonatkozik. Éppen ezért, hogyha megfogalmazzuk azokat a mondatokat, amik úgy kezdődnek, hogy mindenki a célközönségem, akkor ahogy befejezzük a mondatot, már is megfogalmazzuk azt a kritériumot, ami alapján a mindenkit értjük. Ami valójában nem mindenki. Tehát mindenki a vevőm, aki debreceni.
hoppá, fizikai kritérium alapján a debreceni lakosok célközönsége az, akikből a vevőim ki fognak kerülni. Mindenki vevőm, aki nő. Milyen terméket árulok? Ja, hogy kisvállalkozásként valójában már célközönséget is választottam a termékemmel magamnak? Aha, értem. Tehát összefoglaltam az 5 fontos kérdést, amit tegyél fel magadnak a célközönségeddel kapcsolatban. Ha ezekre a kérdésekre válaszolsz, akkor lesz egy olyan célközönség megfogalmazásod, amivel fogsz is tudni mit kezdeni, és amit, hogyha kommunikálsz a munkatársaid, megvalósítóid felé, akkor érteni fogják, hogy mi a stratégiád és mihez kell alkalmazkodniuk, miközben, hogyha ezt a klasszikus egyetemi jellemzési paraméterek alapján tennéd, akkor igazából senki nem tudná, hogy mi a feladata, vagy hogy egészen pontosan ez a kivitelezés szintjén mit is jelent. Most megyek ebédelni. Sziasztok!